Üdvillő módon mindenkinek! Yongyui elérkezett hozzánk is. Nagy valószínűséggel nem sokat mond az embereknek az, hogy Yongyui. Igazából ez egy ilyen brand akar lenni, mint az Sunpower, és a Povland, és a Sunbro, és a ki tudja még mennyi minden, tehát inkább egy ilyen forgalmazó, mint sem gyártó. Azonban ez az ő forgalmazásuk alatt kerül forgalomba, ezen inverterünk. Ez egy nagyon különleges inverter abból a szempontból, hogy egy szigetüzeműként is használható, de egyébként legjobban a Viszvat védett rendszerekhez lehet hasonlítani, ugyanis azzal a különleges tudással rendelkezik, hogy az inverter oldal után is tudunk fogyasztani, de az inverter oldal előtt is tudunk fogyasztani. Tehát hálózatkapcsolt rendszerről van szó, de ő akuból, amennyiben megengedjük neki, akár az esti órákban is, tehát mikor nem süt a nap, akkor is vissza tud hatni a háztartási fogyasztókra úgy, hogy ne tápláljon be a készülék közben. Hát, hogy ezt mennyire fogja tudni teljesíteni, erre nagyon-nagyon kíváncsi vagyok, azonban reménykedem benne, hogy tényleg használható kategória, és tényleg valami jót kaptam ezúttal. Mert mostanában már a hócipőm tele van azzal, hogy nem merem hálózatra kötni őket, illetve hogy alapvetően, amit én vettem, azt nem lehet hálózatra kötni. Szigorúan tilos, ugyanis 50 watt az 50 watt. Nem engedhetünk meg csak 0 wattot. Bontsuk is ki. Itt a CT. 100 ampere per 50 milliamperes. Ugye ő lesz hivatott majd úgymond megakadályozni azt, hogy betáplálás történjen. Ez volt ebbe a kis dobozkába. Egy darab lemez. Nem szerelték fel a fülét az inverternek? Már egyre már lapra szerelt invertert fogunk kapni, vagy nem tudom mi lesz. 3 darab ilyen valami kis szűrő. Ez ilyen mágneses, mint a hűtőmágnes. Gondolom az oldalára fel lehet csattintani, és akkor jó van úgy. Egy szép használati útmutató. És színes. Wow! Tehát azért, amikor már színes egy használati útmutató, majdnem a minőségre val, nem mint hogyha használati útmutatóból derül neki, hogy egy inverter hogy működik, vagy hogy nem. Na és maga az inverter. Ő tehát az inverterünk. Kaptunk egy kijelzőt. 4 nyomógomba. Alsó oldalon van egy CAN feliratú csatlakozónk, egy RS485-ös, a Wi-Fi természetesen sarokba földelőpont, van egy darab biztosítékunk, ez valami generátor üzemeltetési dolog akar lenni, mert egy GEN felirat van, CT, az gyakorlatilag ott a kis lakatunk, AC bemenet, földelés, AC kimenet, 2 ventilátor, batéria plusz-minusz, kibekapcsolás, PV plusz-minusz. Ezen az oldalt nincs semmi, de egyébként bele látunk, szép nagy tekércseket látunk. Ezen az oldalt is szép nagy tekércseket látunk. Tetején nincs semmi, ahogy látom. Száraz adatok. Shunt 5,5 kW, Henrik, és akkor AC bemenet 220-tól 240 voltig, 50 vagy 60 Hz, 5500 watt, és ugye feed to home load maximum power 5500 watt, tehát nem a hálózatba akarunk táplálni, hanem a háztartásba, tehát a háztartási fogyasztónkat akarjuk ellátni villannyal. AC kimenet 220-tól 240-ig 50-60 Hz, maximum 25 ampere, 5500 watt, 5500 volt ampere, van még egy kis 11.000 wattos kiegészítésünk, ugye ez csak ilyen millisekundumokig. THD 3%, maximum AC kimeneti hatásfok 94%. Hát jó, hogy a maximumot írtátok oda, még szerencse. És mi a minimum vajon? 80%? De ha 90 körül teljesít, akkor ez már nem olyan rossz. DC input battery 48 volt, de 40-60 voltig lehet rá akut kötni.
DC input maximum current 120 ampere, tehát ez amit a készülék fog felvenni maximum az akuból. AC töltés 90 ampere, 40-től 60 voltig állítható. Napelemes töltés, ez a Solar Charge. Maximum Open Circuit 500 volt DC, PV Operation Voltage Range 120 volttól 450 voltig, illetve hogy 500 voltig üres járatba. Az MPPT működik 120 volttól 450 voltig. Az MPPT hatásfoka 99,9%-os. Maximum napelem mennyiség, PV Power 6800 watt. Hát azért az kemény, az nem semmi. Maximum töltőáram 90 ampere, 40-60 voltig. És ugye UPS funkció is van a készülékben, 10 millisekundumos átváltást ígér, és maximum bypass current az 40 ampere lesz. Tehát magyarán mondva 40 ampere csoroghat át a készüléken, de ez nem a készüléken csoroghat át, hanem becsoroghat a készülékbe, és majd ottan kicsorog, aminek ki kell csorogni, azaz a 25 ampere, mert a többit az akkutöltésre tudja csak használni technikailag. Fölkerült a falra az inverterünk, a csokik azok, hát mondjuk úgy, hogy teljesen megfelelőek, de azért lehetnének nagyobbak alapvetően, viszont befért minden a helyére attól függetlenül, úgy, ahogy azt elvárjuk, szóval azt mondjuk neki, hogy jó, tehát kapcsoltam neki egy akut, és akkor akus üzemmódba én el is indítom magát a készüléket. A kis piros gomb az jelzés nekünk, hogy valami történik, és egy nagy off jelzés fogad bennünket. Kicsit ilyen lassan indul el a készülék idézőjelbe. Ott megjelent valami kis 55 volt. Még egyenlőre nincs hálózati feszültségünk tartalék oldalon, meg természetesen bemenő oldalon sincs. Még csak akunk van, és elindítottuk a készüléket, hogy lássuk, hogy mi történik, hogyha kapott akut, és megnyomtam a bekapcsoló gombot. Jó lassan indul el. Emlékeztet a régi limiteres inverterre, hát a 12 kW-osra. Azt is így bekapcsoltam, és akkor így vártam, hogy mi van, már azt hittem, hogy valami baj van. Amikor is aztán nincsen semmi baj, megjelenik, itt van 220 volt. Kérem szégyen. Ott van, hogy napelemből semmit nem kapunk per pillanat. 223 volt a kimenő, 0,7 ampere. Inputba semmi. És outputba azt mondja, hogy 30 watt. Hát az már hibás, mert nincsen gyakorlatilag kimenőnk. Per pillanat le van kapcsolva teljesen a szakaszolónk. Adok neki napelemet. Lássuk, hogy akkor mit mivel, hogyha kap napelemet. Egyenlőre ugye a piktogramok mellett megjelentek ezek a villogó nyilak. Ó, ilyen a hangja. Hát úgy látom, ha rázendít, akkor azért hallatszik, hogy dolgozik az inverter. És egyébként elindult itt szépen a bemenő, zölden világítunk egyébként, és azt mondja, hogy most éppen tölti az akut. DC-PV 10 ampere. 200 voltos munkapont, 33 amperrel tölti per pillanat az aksit. Na, az nem probléma, mert napelemből nyugodtan töltheti is, akár. Beállítási lehetőségek. Az egyik opció az az, hogyha itt hosszan megnyomjuk ezt a fogaskerékikont, és akkor F01, ez az egyik funkció. F02, ez a másik funkció, és így tovább szépen. Lehet így állítgatni. Természetesen a fel-le gombokkal tudjuk az értékeket variálni, ami 00, 01, 02 opció alatt lesz. Nyilván le van írva a könyvébe, hogy pontosan hogy meg mind kell ezt állítani, hogy ez jó legyen.
de hát nem örültünk mi meg, hogy ezen a felületen állítsuk be. Van itt egy kis QR kód, amit ha a telefonunkkal beolvasunk, akkor le tudunk tölteni hozzá egy alkalmazást. Android és iOS készülékre is ígéri a készülék, nekem Androidon van, úgyhogy arra fogom letölteni, és hozzá tudunk csatlakozni a készülékhez konkrétan. Tehát nyitok egy kamerát, itt van nekem a QR kód, olvasom, ott van. Azt mondom neki, hogy ez lesz az. Ugye bedobott bennünket itt egy ilyen valamilyen weboldalra, Androidra szeretném letölteni, már jön is a háttérbe, szépen gyönyörűségesen, Liked Earth, telepítem a dolgot, igen, telepítem a dolgot. Hát ez már aggályos lehet indulásból egyeseknek, hogy húha, egy ismeretlen alkalmazást csak úgy letölteni a telefonra, ráadásul megengedni neki, hogy hozzáférjen a helyi adatainkhoz. Jó, én megengedem neki, mert különben valószínűleg nem fog menni. Hát ez gyönyörű, szép kis felület egyébként. Szeretem ezeket a karaktereket. Ezért kezdtem el a Duolingón egyébként a kínai nyelvet tanulni, hogy én ezen most így kiigazodjak. Nem csak hülyeskedek, el ne hidd, de azért nagy valószínűséggel a kerékkulcsikonra, illetve hogy kulcs, hát csavaranya inkább. Ott van egyébként, hogy ja, ez a nem English, ez meg az English. Hoppáré. Hát így már egy kicsit már mindjárt szebb a dolog, akkor azt mondom, hogy addolunk egy Bluetooth device-t, és ez kizárásos alapon nem a JK lesz, és nem a kis paks, hanem ez a H betűvel kezdődő, és már konnektáltunk is. Bizony, bizony. Gyakorlatilag látjuk azt, hogy jön a napelemből a villany, és megyen be az akuba, és megyen be a Essential Load nevezetű fogyasztóba. Na most akkor van nekünk ez a gyönyörű szép kis applikációnk, akkor itt meg tudjuk csinálni a beállításokat, amit az előbb a gombsoron nem akartam elvégezni. Én már elvégeztem természetesen, de bemutatom, hogy hogyan is működik a dolog. Tehát konkrétan a kis fogaskerék ikonra kattintunk. Itt van nekünk egy ilyen, hogy Over Temperature Reset, ez azt jelenti, hogy ha túlmelegedik a készülék, újrainduljon-e magától. Overload Reset, ha túlterheljük a készüléket, újrainduljon-e magától. Beep Control, természetesen, hogy csipogjon vagy ne csipogjon. Backlight Control, világítson a kijelző folyamatosan, vagy egy idő múlva aludjon ki. Ott van nekünk gyakorlatilag egy rendszeridő, ami a helyes dátum és idő. Generator Control kikapcsolva. Connection Mode, itt lehetne nekünk azt választani, hogy Standalone, vagy vannak egyéb opciók is, amikor összekötünk több invertert párhuzamosan. Hát ez a könyvben szerepel, de alapvetően itt nem szerepel egyáltalán, és semmilyen kártya, bővítőkártyának helyett semmit nem látok egyébként a készülékbe, hogy ezt hogy lehet ezt megvalósítani. Hát eléggé nehéz ügy, hogy összekössünk ebből kettőt. Vagy hármat három fázisra például. Work Mode Settings. Ha ide belépünk, akkor itt megkapjuk azt, hogy kettő módunk van. Egyik a Limit Function. Ez gyakorlatilag, amikor visszahatunk a hálózati fogyasztókra is idézőjelbe, de nem táplálunk be. A másik a No Limit, az pedig a UPS Mode. Ez azt akarja gyakorlatilag, hogy csak szünetmentes tápegységként viselkedjen az inverterünk. Ilyenkor nem foglalkozik a napelemmel egyáltalán, csak akkor fogja az akut és a napelemet használni, hogyha elmegy a hálózat. Ezt írja a könyv legalábbis. És akkor bemegyünk a Battery Settingsbe. Itt be tudjuk állítani a Battery Type-nál az akku típusát, ami lehet user, én a usert használom per pillanat, tehát mi tudjuk állítani az értéket. Van olyan, hogy Battery Pack, elvileg a készülék tud kommunikálni RS485 és Canon is valamilyen akucsomaggal, de hogy ezt milyen protokollon teszi meg, és hogy milyen lábkiosztáson, az egy rejtély. Azt nem tudjuk egyáltalán. És van még egy No Battery opciónk, amit majd ki fogunk próbálni. Én legalábbis szeretném kipróbálni, hogy milyen az, amikor nem kap a készülék egyáltalán akupakot, csak napelemet fog kapni és hálózatot. Battery Capacity, itt nyilvánvalóan megadnánk, hogy mennyi a kapacitása az akupakkunknak. 400 a maximum. Hát beírtam. Ha most a nagy akupak van rákötve. Maximum Charge Current, ez a maximum töltő áram akar lenni.
mennyivel tölthet az akupakkunk. 50 amperrel tölthet, ugye ez 500 amperórára, savasra teljesen tökéletes, de az egész szekrény töltheti nekem nyugodtan. Maximum discharge current. Itt megadhatjuk neki azt, hogy mennyi amperrel merülhet maximum az akku. 120 ampert adtam meg neki, nyugodtan tökig verheti, van miből. Battery Low Voltage Protection. Ez gyakorlatilag a lemerült akut szimbolizálná nekünk. 49 voltnál higgye azt, hogy gyenge az akku. Battery Recovery Voltage. Tehát ez az 51 volt, ez arra szolgál, hogy ha lemerült az akku 49 voltig, akkor legalább 51 voltig kell tölteni az akunak, ahhoz, hogy újra akus üzemmódba tudjon menni a készülék, tehát hogy újra igénybe vegyük az akunak az energiáját. Boss Charge Voltage 56 voltra állítottam, Float Charge Voltage 55 voltra állítottam, jelen esetben teljesen mindegy, ha lítium-ion lenne, akkor azt ugye közel kellene a kettőt egymáshoz állítani, tehát ilyen 55-8 lenne az igazi. Jelen esetemben én közel sem fogom ennyire lemeríteni, meg semmi se, úgyhogy nincs értelme nagyon állítgatni, de átállíthatom, tehát ugye, hogyha rámegyünk, akkor szépen beadjuk neki 55, 8, kész. És el is van mentve. Itt van gyakorlatilag még egy Equalizing Charge Voltage, 55 voltra tettem, Equalizing Charge Time, percbe meg tudjuk adni, hogy mennyi legyen, 1 percet tettem, és Equalizing Charge Interval 90 nap. Ezt csak azért állítottam be, mivel nem lehet kikapcsolni. Hát ha nem lehet kikapcsolni, akkor leszabályzom úgy, hogy semmi értelme legyen az egésznek. Természetesen a Restore Default Settings-el vissza tudjuk állítani a gyári beállításokat is akár. A következő opciónk a Mains Charge per Discharge Settings. Ez arra szolgálna, hogy itt megadhatunk neki 2 időpontot is akár, hogy mikor kezdjen el tölteni az akupakkunk. Tehát akár hálózatból is képes tölteni azon időintervallumok között, amit mi megadunk neki, és 2 időpontot is meg tudunk neki adni, 2 feszültségértékkel, hogy meddig töltheti az akut. Ha kicsit lejjebb görgetünk, the battery discharge to the loads. Ez a beállítás szolgál arra, hogy mikor használhatja az inverter az akut, tehát mikor merítheti. Én beállítottam most neki így tesztre egy reggel 6 órától 22-ig opciót, és 49 voltig merítheti, tehát az a legalja. Ott abba kell hagyja a merítést. Természetesen ezt akár 2 periódusra be tudjuk osztani, mert azt is megadhatnám neki, hogy legyen még egy merítési periódus, mit tudom én, hajnali 3 órától hajnali 6 óráig, vagy 5 óráig. Bár annak nincs értelme, mert ha szünetet akarok közte hagyni, akkor van csak a 2 időpontnak értelme. Az elsőbe is van pipálva egyébként. Itt is meg tudjuk neki adni, hogy 49 voltig merítheti az akut, és itt azt is meg tudjuk neki adni, hogy a maximum discharge current 50 amper lehet. Magyarán mondva, amikor nem az inverter után akarunk fogyasztani, hanem az inverter előtt, akkor fogja 50 amperrel meríteni maximum az akupakkot. Van még itt egy Advanced Settings, nyilván beállíthatjuk a mi kedvenc beállításainkat, 50 Hz, 220 volt, de ez állítható, természetesen lehet 232-40 is, 50 vagy 60 Hz. About the device, itt meg tudjuk nézni azt, hogy mi a sorozatszáma a készülékünknek, és azt is meg tudjuk nézni, hogy milyen firmware verzió van fent a készüléken, akár még frissíteni is lehetne, ha lenne új firmware. Én nem szeretnék frissíteni, még akkor se, ha van. Legalábbis per pillanat még nem akarnánk belenyúlni. Hát ennyi a beállítás mindösszesen, és innentől kezdve itt vagyunk a kezdőképernyőn, és láthatjuk, hogy azért vannak itt ilyen mérési hibák rendesen. Na de kezdjünk el nézegetni, hogy mi történik, hogyha én elkezdek fogyasztani. Bekapcsolok fogyasztókat, vagy kikapcsolok fogyasztókat. És ugye a különlegessége a készülékünknek az, hogy van nekünk itt egy ilyen Essential Loads tartalék, magyarra fordítva, legalábbis az előző ilyen változatú inverternél úgy hívták ezt a portot, hogy tartalék. Tehát ő az, aki állandóan villany alatt marad, ameddig van megfelelő napfény és akku energiánk eltárolva. És van a háztartási fogyasztó, az pedig a betáp oldal akar lenni, amikor a háztartásba indul el egy fogyasztó. Na most én 2 különböző hőfúvókával akarom ezt majd demonstrálni.
és hogy nagyon-nagyon tiszta legyen az, hogy most pontosan mi történik. Éppen ezért le fogom kapcsolni a napelemet, és gyönyörűségesen fogjuk látni, hogy akuból el tudjuk látni a essential loadot, azaz a tartalékfogyasztást is, és a háztartásnak is be tudunk segíteni. Adok hálózatot a készüléknek. Szépen meg fog mindjárt jelenni az, hogy a gridből valami érkezik. Még egyenlőre nincs összecsatlakozva. Ugye ezt a kijelzőből is látom egyébként, hogy még ott nem jelentek meg annyira a hálózat irányából. Nekünk ott meg kéne jelenjen egy ilyen bypassos felirat, plusz kékre vált a kis ledecskénk. Igen, megtörtént. Tehát immáron, most már mind a két fogyasztót el fogom tudni látni. Na de nézzük ezt az élő példát, hogy működik ez a gyakorlatban. Tehát most én elindítom a fogyasztómat. Elindítnám, hogyha fel lenne kapcsolva a szakaszolóm. Tehát elindítom a fogyasztómat. És a fogyasztómat, amit elindítottam, az gyakorlatilag akuból és hálózatból látom el. Konkrétan a hálózatból érkezik nekünk körülbelül 56 watt, 48 watt, és P pozitívban vagyunk, ami azt jelenti, hogy nincs negatív energia irány per pillanat. Most én megállítom a fogyasztómat, semmi nem történik, minden rendben van. Ha a háztartási oldalon indítok el egy fogyasztót, az ugyanúgy elindul, és minden esetben mindig a hálózat az, ami először megrántásra kerül, és csak aztán kezdi el az akuból kiegészíteni ezt az oldalt is, de csak a CT-ig segíti ezt a dolgot. Tehát a villanyórán túl nem enged ki semmit. Na hát ez így gyönyörű, szép, meg minden. Gyakorlatilag az alkalmazáson mutatott kis wattok, azok mindenek csak nem helyesek egyébként. Attól függetlenül viszont ez egyszer tény a méréseim alapján, hogy hálózat irányából jön egy ilyen 50-60 watt, a többit azt az akuból szippantjuk ki. Tehát mérési hiba ide vagy oda, a rendszer per pillanat úgy működik, ahogyan az kell. És ha én megállítom a fogyasztómat, akkor sincs betáplálás. Egy pici tüskét azért látok technikailag, de magát az órát nem bántja. Tehát konkrétan arra gondolok, hogy tehát láthatjuk, hogy P pozitívba vagyunk, elindítom a fogyasztómat, hálózatot megrántja, és ledolgozza. Tehát mint a hálózat kiegészítés úgy működik, csak ez az inverter előtt történik meg. Ha megállítom a fogyasztómat, egy pillanatra feljebb kúszik a teljesítmény, és aztán vissza le is ejti. Tehát ez lenne az a tüske, amivel nem tud mit kezdeni. Tehát nem tudja olyan hamar magát leszabályozni, mint ahogy kellene. Ez van. Hát ettől a technikától ennyit lehet várni alapvetően. Ezt a funkciót egyébként korlátozza az, hogy mennyi ampert vehetünk ki az akuból, mert ugye ezt beállítottuk előzőleg, és én megengedtem neki, hogy 50 amperrel meríthesse az akut, hálózati oldalon is nyugodtan meríthesse. A másik oldalon természetesen többel is tudja meríteni, plusz ugye nyilvánvalóan beszáll a napelem is, amennyiben van természetesen. Na hát ez így kellene, hogy működjön, és természetesen egyébként az alkalmazásban is láthattuk per pillanat is, ahogy elindítottam a fogyasztót. A CT-n ugye megnő az érték, bár most pont nem nőtt meg, de majd megállítom, és a CT-nek az értékét figyelje mindenki. És most nem akart átmenni mínuszba érdekes módon. Az előbb bezzeg átment. Na most állítom le. Ott volt, mínusz 22 watt. Tehát erről a kis tüskéről beszélek, hogy amikor a fogyasztónk megáll, akkor azért egy pici kis áramlöket elindul a villanyóra fele.
egy nagyon-nagyon rövid időre, ami egyébként a villanyóránkat nem bántja, egyáltalán nem bántja. Szóval ez így oké idáig. Na de, itt jön majd a következő kérdéskör, hogy mi van akkor, ha én összezárom ezt a CT-t, mert hogy most még nincs összezárva. Ott van egyébként, hogy 20 pár watt érkezik a hálózat felől, és P pozitívba vagyunk. Ha én a CT-t összezárom, akkor megnő az értékünk, és menet közben P-ba megyünk át. Tehát ha a CT-t jól helyezem el, azaz azt az árammérő tekercsünket jól helyezem el a fázisvezető körül, akkor már nem hozza azokat a feltételeket, amit kell. Természetesen, ha most én ugye elindítom magát a fogyasztómat, ugyanúgy a hálózatot rántja meg, és akkor akuból elkezdi kiegészíteni. Csak éppenséggel az történik, hogy túl sokat dolgozik az inverter. Tehát ő most annyi sokat dolgozik, hogy még vissza is jut. És jelen pillanatban a sárga inverterem már régen megállt volna, amennyiben nem lenne rajta egyéb fogyasztó. De van rajta egyéb fogyasztó, úgyhogy azért nem állt meg csak. És ugye megfigyelhetjük itt majd a dolgokat. Megpróbálom úgy mutatni, hogy mind a kettő látszódjon, hogy amennyiben én kinyitom ezt a kis lakatot, akkor a P-ból P pozitívba fogunk átmenni. Már ott is van. Tehát igazából az egyetlen szabályzási lehetőségünk az a CT árammérőnk, amivel tudjuk szabályozni azt, hogy mennyit dolgozzon az inverterünk. Erre is mutassak akkor egy példát. Elindítok háztartási oldalon egy fogyasztót, és láthatjuk, hogy jelen pillanatban 97 watt az, ami a hálózat felől jön. Amennyiben én elkezdem összenyomni a CT-t, hogy rendesen érintkezzen, akkor egész alacsonyra leveri ezt az értéket, de ezt annyira alacsonyra leveri, hogy P-ba kerülünk. Amennyiben kinyitom a CT-t, tehát hogy ne legyen összezárva teljesen, akkor visszamegyünk P pozitívba, már ott is van a P pozitív, és hogyha elkezdem még jobban kinyitni a CT-t, ugye ezzel be tudom csapni magát a CT-t, hogy itt mennyi áram jön be, hogy neki mennyit kell dolgozni magának az inverternek. Ha teljesen kinyitom, akkor már semmit nem dolgozik, mindet a hálózatból veszi. Hogyha megközelítem, tehát azért ott látszik, hogy 660 watt, szépen egyre többet fog dolgozni, már csak 500, 300, 200, és nem zárom össze, hanem csak így nyitva hagyom. Ilyenkor megvalósul az a dolog, hogy visszahat az inverter előtti részre, normálisan, nem táplál be, de nem tudja, hogy mennyi jön ott át igazából. Fogalma sincsen technikailag. Úgy nagyjából, ha trükközünk, akkor használatba tudjuk venni a készüléket, és nagy valószínűséggel nem fogunk betáplálni a hálózatba, azonban ha ezt normálisan kötjük össze úgy, ahogy ez a könyvben le van írva, akkor problémák vannak, hát nagyon nagy problémák vannak. Nézzünk akkor egy kompresszor indítást, természetesen tartalék oldalról akarom elindítani, direkt azt akarom látni, hogy hogy viselkedik a készülék, hogyha át akarunk rángatni rajta elég sok teljesítményt, és természetesen neki is be kell szállni a dolgokba. Élesítve minden kamera, hadd lássuk akkor, hogy mi történik. Hát bizony levertük E15-ös kóddal, és nem azt vertük le, hanem a kedves inverterünket, ugyanis kiakasztottuk rendesen. Egyébként újraindul magától természetesen. Lássuk újra. Nem indítja el, vagy mi lesz? Nem. Nem hagyja magát túlterhelni a készülék, tehát hiába hálózathoz van csatlakoztatva, nem hagyja magát túlterhelni. Már pedig nem tudjuk, hogy MO-ra nagyon szépen kiszokott takadni, bár láthattuk is, hogy gyönyörűségesen felmentek az amperek. Na most ugye a jóságos az az, hogy alapvetően ugye inverter után nem tudjuk elindítani, mert eleve letilt a készülék.
inverter előtt viszont el tudjuk indítani, vagy legalábbis azt feltételezem, de majd most kiderítjük. Igen, határozottan így már elindult, alapvetően nem is rajta múlott, megállítom közbe, tehát alapvetően nem is rajta múlott technikailag, mert hát elvileg ugye nem onnan kapta a villany, viszont besegíteni ő is besegített az indításba. Hát érdekes minden esetőségre, hogy ilyen, azt gondolná az ember, hogy úgyse nem segít be, de képes besegíteni alapvetően, tehát osztaszorozza itt a dolgokat. Kb. Egy hete használom a készüléket, és azt kell, hogy mondjam, hogy ha így a CT-t kinyitjuk, akkor minden további nélkül használható, tehát tudunk normál dolgokat meghajtani. Hát kompresszoron kívül természetesen, a kompresszor csak elől háztartási oldalon, de alapvetően idebent én fúrtam, faragtam, kávét főztem, vizet forraltam, ja, és amit még nagyon sűrűen csináltam gyakorlatilag, az az, hogy mivel most már ugye a fűtés szezon az kezd így elmúlni a fejünk felől, van tárolt melegvízünk gyakorlatilag, per pillanat is van tárolt melegvízünk, éppen ezért mindig elsődlegesen az akutöltést preferáltam, és mivel, hogy ugyanabból az akupakból is tudnak dolgozni mind a ketten, mind a két inverter, éppen ezért ugye megkapta a háztetőn lévő 3 kW napelemet, és gyönyörűségesen töltjük vele a központi akupakkot, ugye össze lehet hidalni a kettőt, alapvetően a savasról üzemel, de egyébként ugye össze lehet a kettőt hidalni, hogy ezek összedolgozzanak nagyon szépen, és jelen pillanatban össze van hidalva, úgyhogy meg tudjuk azt csinálni, hogy a 3 kW-ból most hirtelen 27 ampert kapunk, 28-at, 29-et, ahogy kisüt a nap, és már 74 amperrel tudjuk tölteni a központi bankot. Itt említeném meg a dolgot, hogy jól reagál az MPPT egyébként, nem veri le a munkapontot a halálba egyébként, tehát nagyon szépen tartja a 225 voltot, 22-t, 8 amper érkezik belőle, 52,3 volton van az aksi, és 32 amperrel töltjük per pillanat a 48 voltos aksit. Na, úgyhogy nagyon szépen kezd dolgozni ez a dolog. Nagyon-nagyon szomorú hír egyébként az, hogy nem ügyeltek a gyártók arra, hogy ezek a mérőpontok, söntök jól működjenek a készülékbe. Mármint nem, hogy ne jól működnek, azok csak nincs kalibrálva, vagy nem tudom, hogy mi a probléma. Ezáltal ugye az alkalmazás az használhatatlanná válik, mert hiába olyan szép fancy, ha egyszer nem azt mutatja, ami a valóság. De alapvetően az inverter az így jól működik. Egy másik kérdéskör egyébként, hogy miért nem lehetett már megfelelő CD-t használni hozzá, hogy valóban ne tápláljon be a készülék, akkor se, ha összezárom. De a lényeg az, hogy megoldás van rá, tehát így már működik. Fontos még megjegyezni egyébként, hogy attól függetlenül, hogy technikailag ez most így stabilan és jól működik, ez még mindig egy hálózatkapcsolt rendszer, tehát ilyet mindenki csak a saját szakállára üzemeltessen, ebből a fajtából mindenféleképpen. De az mindenképpen fontos, hogy ameddig ezt így ebbe a formába simán rá lehet kötni a hálózatra, mert nem fogja bántani egyáltalán, tehát nem fog nekünk a villanyórába gubancot okozni. Azt a változatot nem lehet hálózatra kötni, mert az betáplál, mint a veszedelem. Hát ez van. A végén csak kiderül, hogy beborul. Hiába ő számít rosszabbnak idézőjelbe, mert kisebb erőtartalékkal rendelkezik. Annak ellenére mégis ő az, aki biztonságosan használható, és normál körülmények között egyébként nagyon jól megállja a helyét, ha nem 60 amperrel akarjuk terhelni. Remélem tudtam valamit segíteni ezzel a videóval. Nagyon tetszett, hogy egy ilyen rendszert így ki lehetett elemezni, és hogy ilyen hosszú időn keresztül is tudtam ezt így használni technikailag, mert legalább láttam, hogy működik ez a dolog. Ugye láttunk már ilyen rendszert, csak éppenséggel ott stabilan működtek a dolgok, és ott minden úgy működött, ahogy én beállítottam. Nem úgy, hogy hát ahogy éppen sikerül, vagy ahogy éppen az inverternek kedve tartja. Na de ez ilyen. Attól függetlenül használható kategória, és egyébként, ha tetszett a videó, nyugodtan dobhatsz egy lájkot, és ha még nem tetted, iratkozzál fel a Magaduram csatornára is. A következő videóig is, na csá!